Az inverternek a jobb oldalán találhatjátok az adattábláját és a szériaszámát, ez később majd a regisztráció során szükséges lesz. Hát akkor fordítsuk meg. Bal oldal. Az inverternek a bal oldalán pedig található a külön AC kapcsolója, illetve DC kapcsolója. Ezeket se felejtsétek el elfordítani, illetve bekapcsolni. Hogyha figyeltetek, akkor láthattátok, hogy az inverternek mind a két oldalán található egy ilyen kis hordozófül, ami majd a felhelyezést fogja segíteni. Akkor most menjünk végig az inverternek a különböző bemenetein. Az 5 kW-os inverteren, hibrid inverteren az alábbi bemenetek találhatók balról jobbra haladva. Megvan az akkumulátornak a pozitív és a negatív bemenete, kapunk 3 kommunikációs kábel bemenetet, megvan a hálózati bemenet, illetve a load vagy backup bemenetünk, ezen kívül található még egy generátor bemenet, mert dízelgenerátort is tud fogadni az inverter, sőt, ha úgy konfiguráljuk a DC bemeneteit, amit szintén egy sorral lejjebb láthatunk, akkor elvileg szélturbinát is. Megkapjuk a DC bemeneteket munkapontonként csoportosítva, az 5 kW-os inverteren 2 munkapont és összesen 3 DC bemenet található. Az első munkaponton 2 bemenetünk van, a másodikon pedig még egy. Jobb oldalán látjuk a Wi-Fi sticknek, a loggernek az installációs lehetőségét, illetve természetesen a földelését, LPH-jét. Az inverternek az elő oldalán láthattok 4 LED-et, ami a visszajelzést szolgálja, egy érintőképernyőt, illetve gombokat a kezeléshez. Most távolítsuk el az inverternek a borítását, ezt egy S2H3-as bitfejjel tudjuk megtenni. Kell szedni ezeket a kis csavarokat. Erre jól figyeljetek, hogy olyan helyre tegyétek, ahonnan nem esnek le, mert aztán elgurul. Vagy érdemes lehet esetleg tartani, vásárolni belőle egy zacskóval és tartani pótot. Relatíve könnyen el is nyalódnak, úgyhogy érdemes esetleg a visszahúzást azt kézzel csinálni, vagy a gépnek a legalacsonyabb fokozatán. Jó, és akkor eltávolítva a borítást, a következőket látjuk az inverter belsejében. Ez szintén az akkumulátornak a pozitív és negatív pólusának a bekötését. Ez ugye M8-as csavarral történik, egy ilyen kis plexi védi az érintéstől, véletlen érintéstől. Láthatjuk az áramváltó adatkábeleinek a bemeneteit, illetve a paralel bemeneteket, több ilyen delje invertert is párhuzamosan lehet kötni. Megvan a külső mérőnek a 485-ös portja, illetve a további Modbus és BMS kommunikációs lehetőségek. Van egy háromfázisú, hárompólusú kis megszakítónk, ezt nem szabad elfelejteni fölkapcsolni, mielőtt visszahelyezzük a fémborítást. És akkor megvan a backup, illetve a generátor bemenetünk szintén csavaros kötésekkel, és ugye a fő betáp, a grid, azt pedig a hárompólusú kis megszakítóra csatlakozik. Ami még volt a dobozban, de az inverter alatt volt található, tehát ezt még nem mutattam nektek, azok a következők. Kapunk egy ilyen kis zacskót, tehát kapunk hozzá MC4-es O-profilos tömör pinnel rendelkező csatlakozókat a napelem stringeknek a bekötésére.
Minden stringhez, ugye beszéltünk róla, hogy 3-at lehet rákötni, minden stringhez megkapjuk a pár anya és apa csatlakozót, kapunk egy végzáró RS485-öst, hogyha szükségünk lenne rá, erről majd később beszélünk, hogy mikor jöhet szóba, illetve ha nem lenne nálatok, akkor kaptok hozzá MC4 kiszedőt is, minden egyes csomagban, illetve 4 nem is olyan kicsi csavart az inverter falra történő felrögzítéséhez. Ezek a csavarok alapvetően betonba tudnak a legjobban működni.